Tisztelettel köszöntöm kedves nézőinket, hölgyeim és uraim, önök arról van szó címmel az Eszterházy Károly Főiskola Liceum Televíziójának heti aktuális műsorát láthatják, harmadik évfolyam, 57. adás. Tekintsük át együtt, mit kínálunk önöknek az előttünk álló egy órában, hogyha velünk tartanak, már pedig szeretnénk, hogyha velünk tartanának. A regionális pályaválasztási fórum keretében az EGRI főiskola értékeiről, európai értékrendben gazdag szakválasztékkal várjuk a pályát választókat, a munkaerőpiac elvárásai szerint alakítva a képzést. Az edukáció a magyar felsőoktatás legnagyobb éves seregszemléje, az országos szakmai kiállításon az Eszterházy Károly főiskola is értékes kínálattal szerepel. A Főiskola Gazdaságtudományi Intézetének 5 hallgatója a Leonardo programnak köszönhetően 3 hónapot töltött el angliai vállalkozásoknál. Tapasztalataikról szólunk majd a műsorunkban. A hírek világából pedig a Hírlánc ajánlata ad eligazodást, és lesz egy hangulat Cseh Tamástól is. Ágnesre fogunk várni vele együtt. Amikor a főiskolánk vendége volt, akkor rögzítettük engedélyével ezt a számot. A heti rendezvényekről pedig hallgatóink programajánlata ad információt. Kedves nézőink, röviden kiemelésekkel ennyit mai adásunk tartalmából. Bővebben az itt jelzett témákról az előttünk álló egy órában szólunk majd. Kérem, tartsanak velünk a Liceum Televízió csatornáján. És hát akkor, ahogy mondani szokás, in medias res, regionális pályaválasztási fórum volt ezen a héten Egerben, az Eszterházy Károly főiskolán, a téma vendége pedig dr. Kistóth Lajos, rektorhelyettesünk. Rektorhelyettes úr, először is talán egy általános képet vázoljunk fel a néző előtt. Mit kínáltunk ezen a regionális pályaválasztási fórumon, és milyen benyomásaink alakultak ki a találkozók során? Igen, 4 éve jött az ötlet arról, hogy egy ilyenfajta fórumot a régióban meg kellene szervezni az intézménynek, és hát a fórum főszereplői a középiskolák lennének, a középiskolák igazgatói, pályaválasztási felelősei, és 4. éve mondhatom sikerrel rendezzük meg a regionális pályaválasztási fórumot. Talán akkor még nem láttuk azt a szándékot ennyire világosan, hogy a felsőoktatás és a középiskolák kapcsolatának nagyon eredményesnek és nagyon együtt kell dolgoznunk. Több külföldi példa is igazolja ezt azóta. Én magam is tanulmány útjaimon tapasztaltam, hogy egyes országokban a középiskolának és a felsőoktatásnak igen szoros kapcsolata van, és hogy úgymond nem csak az egymásra épülés, mert hát ez egy természetes kapcsolat nyilván, hanem oktatási, sőt tudományos kapcsolata is. A felsőoktatás és a kutatóintézetek mellett ott vannak a középiskolák is. Például legutoljára éppen Franciaországról, talán ebben a műsorról beszélgettünk is róla, lehetett látni, hogy nagyon is méltó partnerei a középiskolák kutatóintézeteknek és egyetemeknek, főiskoláknak. Tehát én azt gondolom, hogy egy éven egyszer kell egy ilyen fórum, ahol találkozunk és beszélgetünk róla, és hát természetesen nem titkolt szándék, hogy bemutassuk a középiskoláknak azt is, hogy 2004-ben mit kínál az Eszterházy Károly Főiskola, illetve hát a 2005-ös felvételire mit kínál az Eszterházy Károly Főiskola. Erre azt hiszem még majd egy mondatot érdemes lesz áldozni a felvételire, mert hiszen most nagy váltások, változások előtt állunk, megváltoztak az eddigi szabályaink, de még egy mondatot talán megérdemelne, hogy regionális pályaválasztási fórumról beszélünk, mekkora régiót érint a mi vonzáskörzetünk. Be lehet ezt egyáltalán határolni? Igen, nagyon jó, mert nyilván van egy hivatalos, egy közigazgatási régió, amiben gondolkodunk általában. Ez Nógrád, Heves és Borsod megyét jelentheti. Mi egy picit a beiskolázási körzetünkbe a legjelentősebb területeket, megyéket szoktuk ide sorolni, és hát lényegében ez a 3 megye kiegészül Szolnok megyével, mert azt gondolom, hogy a legjelentősebb létszámmal hallgatók ezekből a középiskolákból jönnek. Ettől függetlenül persze meg szoktuk jegyezni, hogy nincs olyan megye az országban, ahonnan ne várnánk hallgatót, illetve ahonnan nincsenek hallgatók. Tehát lényegében ezt a régiót, hogy úgy mondjam, ezt a területet értjük rajta, és hát a fórumon is innen voltak a középiskolai
igazgatók, illetve pályaválasztási felelősök, és hát meg kell említenem, hogy ezeknek a megyéknek jól működő megyei pedagógiai intézetei vannak, és ők is nyilván itt voltak, sőt, segítenek is nekünk ebbe a munkába, tehát a szervezésbe, illetve a témák összeállításánál. Én azt hiszem, hogy más műsorainkban még fogunk részletesen szólni arról, hogy mi változik a fölvételivel kapcsolatban, de talán egy dologra itt is kitérhetünk, mert egy kicsit kapcsolódik a további beszélgetésünkhöz is, ez pedig az, hogy most már elektronikus úton is lehet jelentkezni. Igen, ez egy újdonság lesz. Erről tegnap hallottunk bőven is ezen a tájékoztatón, és hát azt kell mondanom, hogy nem csak ez lesz ilyen szempontból újdonság, hanem mi magunk is megpróbálunk valahogy egy picit szervesebben részt venni a pályaválasztás folyamatába, úgyhogy a nézőknek mondhatom, hogy január 15-től minden héten egy műsort szentelni fogunk a pályaválasztásra, ahol az úgynevezett gyakran felvetődő kérdésekre fognak illetékes a tanulmányosztály szakemberei válaszolni, és ahogy mondta szerkesztő úr, megjelenik az elektronikus jelentkezés, és hát ebben szeretnénk erőteljesen, hogy úgy mondjam, már ebben a ciklusban is segíteni a diákoknak, és hát olyan elektronikus teret, vagy nyilvános teret kínálunk erre, ami az Egészségház utca 4 szám alatt lévő épületünkbe a városi információs portált jelenti majd, illetve annak azt a területét, amit mi elektronikus tanulmány és információs központ névre kereszteltünk el. Az itt lévő hardware és szoftver, illetve humán erőforrással a betérő diákokat segíteni fogjuk abba, hogy elektronikus úton is feladhatják a jelentkezéseiket. És ahogy tegnap hallottuk főtanácsos úrtól, érdemes talán hogy megemlíteni, hogy mi ennek az előnye. Hát a legnagyobb előnye az, hogy akár minden nap bemehet a hallgató, a jelentkezését korrigálhatja, módosíthatja, és folyamatosan ott van a jelentkezés, és lényegében a február 15-i dátummal véglegesítődik az elképzelése. Tehát majdnem azt mondom, hogy egy ilyen folyamatos korrekcióval kialakíthatja, míg a hagyományosnál jól tudjuk, hogy hát általában a diák egy beadott időpontba beadta, és azon utána változtatni ugye nem lehetett. Úgyhogy még egyszer elismétlem a nézőknek, talán nagyon fontos, hogy a B épületünkben az Egészségház utcán január 15-től, vagy akár pár nappal korábban is már, várjuk azokat a diákokat, akik elektronikus úton is be akarják adni. Azért mondom, hogy ismer, ugye hagyományos úton is ebbe az évben még be kell adni, de igen, a következő években már nagy valószínűséggel elegendő lesz elektronikus úton. Úgyhogy mi nagyon szeretnénk, ha ez népszerűsödne, és azért is lenne jó ez az első év, hogy megérintse a diákokat ez a dolog, és lássák ennek a nagyszerűségét. Az biztos, hogy az egész folyamatot le fogja egyszerűsíteni. Említette rektor helyettes úr az előnyét, hogy módosíthatja a fölvételi határidőig, tehát február 15-ig, mert most megváltozott ez az időpont is március 1-ről előrébb került. De van egy másik előnye is még ennek, ha már az előnyöknél tartunk, hogy utána az érettségi tárgyak is elektronikus úton kerülnek be, és ami fölvételi tárgy, érettségi tárgy, nem tudom, hogy jól mondom a szakkifejezését ennek, az gyorsabban ott van, pontosabban ott van, és a gép automatikusan kiválasztja a két legjobb lehetőséget, amit lehet megnevezni. Természetesen hát lényegében ennek a folyamatnak az összes előnye leginkább abban van, amiben érezzük, hogy a számítástechnika mindennapjainkban segít, tehát le fogja egyszerűsíteni ezt a folyamatot. Természetesen hozzáteszem, hogy lényegében bárki otthonról is interneten ezt megteheti. Én igazából azoknak kínálom ezt a lehetőséget, akik, hát hogy úgy mondjam, még egy kicsit talán bátortalanok, vagy pedig szeretnének többet tudni a felvételiről, eljárásról, sőt, akár saját intézményünk lehetőségeiről is ott helybe, akár szóbeli információt is adnak majd a főiskola szakemberei. Tehát még egyszer, én legalábbis javaslom, hogy látogassák meg ezt az intézményt a diákok, próbálják ezt ki, és véleményem szerint ez nekünk is segíteni fog abba, hogy a következő években ezeket, hogy úgy mondjam, akadálytalanul, akadálymentesen tudjuk
majd bonyolítani. Csináljunk nekik kedvet, hogy meglátogassák. Arról beszéltünk többször ezen a fórumon, a regionális pályaválasztási fórumon, hogy átalakulóban van a felsőoktatás, miképpen a mi intézményünk is átalakulóban van, és hát azért azt nem lehet tagadni, hogy egy versenyhelyzetben kell helytállni. Mivel erősítjük mi a pozícióinkat a versenyhelyzetben, mit kínálunk nekik? Igen, hát nagyon jó, és én magam is többször említettem, hogy a felsőoktatás átalakulása minden egyes intézménynek, hogy úgy mondjam, új lehetőségeket is kíván, mert minden átalakulásban benne van az, hogy akik a lehetőséget meglátják, megtalálják, azok eredményesebben jönnek ki, hogy úgy mondjam, az átalakulási folyamatból. És hát én nagyon bízom abba, hogy kollégáimmal mi, hogy nagyon résen leszünk ebben az átalakulásban, és az EGRI intézmény úgy jöhet ki ebből, amivel talán azt mondhatnám, hogy talán évszázadok óta is adósak vagyunk. Röviden azt mondom, hogy talán az egyetemi válásnak egy igen-igen komoly és valós szakasza következhet be, hiszen maga az átalakulás, amiről már nagyon sokat hallottunk, ugye a lineáris több ciklusos képzést jelenti, ami egy európai felsőoktatási térséghez való csatlakozást biztosítja számunkra, és hát, hogy úgy mondjam, ha ebbe a legfelsőbb ciklusokat, mondjuk a master képzést, vagy netalántán egyszer ugye a PhD programot is meg tudja az intézmény célozni, akkor azt gondolom megvalósult Eszterházy Károly álma. Komoly tervek vannak erre egyébként, mert korábbi adásainkban is beszéltünk már a BTFK vezetéssel is erről, tehát nem igazán távoli álomról beszélgetünk most. Most zajló változások során alakulhatnak ezek ki. Egy dologra talán még mielőtt rátérnénk itt a kínálatunkra, még kitérhetnénk, még pedig arra, hogy minket az országban tanárképző főiskolaként tartottak nyilván. Mindig is automatikusan beugrik, hogyha Egerről beszélünk, akkor a tanárképző főiskola. És elmegyünk amellett, hogy ez a kínálat jelentősen megváltozott az utóbbi években. Igen, ez egy nagyon érdekes dolog, mert az ember nem tudja, hogy válaszoljon rá, mert nem szégyeljük a tanárképzést, szó se róla. De mégis, mikor azért tanárképző intézményként címeznek bennünket, akkor általában azt szoktuk mondani, hogy hát azért már mi nem csak tanárképzéssel foglalkozunk, és hát mondhatom, hogy 2004-ben megvalósult az, hogy körülbelül 50-50%-ban az alapszakok tanári és nem tanári szakok között oszlanak meg, tehát fele-fele arányban. És hát azért is fontos ez, mert a tradíciókról viszont nem szeretnénk lemondani, és ebben az átalakulási folyamatban is, amelyben nagyon biztosnak látszik az, hogy a jövő tanárképzése csak master szinten, tehát a legfelső szinten fog történni, tehát az EGRI főiskolának több ilyen szakot kell majd sikeresen akkreditálnia ahhoz, hogy az egyetemi válás bekövetkezzen, és hát bízunk ebbe, hogy a tanárképzés továbbra is egy nagyon fontos húzó ágazata lesz ennek az intézménynek. Én úgy gondoltam egyébként, amikor a kérdést föltettem, hogy a tanárképzés szintjét is emeli az, hogyha mi ezt minél magasabb szinten tudjuk nyújtani, tehát korán sem degradáló módon, természetesen erre nagyon nagy szükségünk van. Arról aztán nem is beszélek már elnézést, hogy ennek aztán más következménye is van, hiszen a pályán lévő tanárok is véleményem szerint előbb-utóbb majd ezt a master szintet el akarják érni, tehát az élethosszig tartó tanulásban, amit sokan szoktunk emlegetni, a leendő pedagógusoknak is valószínű lehetőséget kell majd adni, hogy elérjék ezt a master szintet. Hogy persze, korábban hogy végzett pedagógusok. Korábban, nyilván, akik már kint vannak a pályán a gyakorlatban, hogy ez persze hogy fog történni, még nem, hogy én, mások sem nyilván tudják, de nagy valószínűség szerint erre valamilyen megoldást majd találni kell. Kínálatunk érdekességei. Van érdekes dolgokat tudunk mondani, mert vannak olyan szakjaink, amiben versenyben vagyunk más egyetemekkel, rangos egyetemekkel is, egyetemi szakjaink, akkreditált szakjaink, és vannak olyanok, amelyek csak nálunk érhetők el. Igen. Igen, hát ha teljes palettát most itt megbeszélnénk, akkor azt hiszem nagyon hosszú időre
lenne szükség. Próbáljunk csemegézni belőle, talán azzal a céllal is, hogy az általunk legfontosabbnak ítélteket próbáljuk a nézőknek elmondani. Talán nagyon fontos, hogy az új tájékoztatóban, felvételi tájékoztatóban már a hallgatók érdekes módon bizonyos szakoknál zárójelbe a BSC jelzőt is megtalálják, hiszen kísérletképpen Magyarországon 30-valahány szak esetében, agrár, műszaki és egyéb ágazatokban elindul az új típusú BSC képzés, tehát ami már megfelelnek a lineáris átalakulás képzési ciklusnak, és a felvételi tájékoztatóban, tehát ez egy zárójelben lévő BSC jelzést fog kapni. A mi intézményünkbe is találnak már egy ilyen szakot majd a hallgatók, még pedig a programtervező informatikusra érdemes lesz odafigyelni, hiszen ott zárójelben már a BSC jelző lesz, tehát lényegében már az új típusú képzést fogják a jelentkezők, illetve hát a bekerültek tanulni. Ez azt jelenti, hogy 3+2 év? Tehát kap egy alap? Hát ez egyenlőre az alapképzést jelenti, ugye? Igen. Nyilván azt sikeresen be kell fejezni, és az alapképzéssel ugye végzettséget és szakképzettséget kap. A végzettség ez egy BSC szintű végzettség lesz, ami lehetőséget ad majd a következőkben, a végzés után ugye az MSC elvégzésére, igen, tehát a master szakra. Hát arról még nem tudunk semmit, ugye, mert hát végül is ez ennek a folyamatnak az első részében vagyunk, éppen az alapozó képzés akkreditációja folyik jelenleg, de a most jelentkező diákok már így találkozhatnak majd ezzel a képzéssel. Tehát erre érdemes oda, még egyszer mondom, ez a programtervező informatikus az, ami új BSC szakként megjelenik itt a kínálatban. És hát ha csemegézünk tovább, akkor azt gondolom nagyon érdekes, hogyha az egyetemi szakokról, tehát még a hagyományos értelembe vett egyetemi szakokról beszélünk, mert ez azért érdekes, és felhívnám a diákok figyelmét is, hogy lényegében 2005 az utolsó lehetőség majdnem, ugye, hogy ő erre a szakra, tehát a hagyományos egyetemi szakra jelentkezhessen, hiszen már utána ugye a lineáris több ciklusú képzés következik, úgyhogy jelenleg 5 ilyen szakot említenék, ebből 4-et alanyi jogon az Eszterházy Károly Főiskola pecsétjével ellátott diploma jelez, 1-et pedig a Semmelweis Orvostudományi Egyetem sporttudományi karának közös, ilyen joint képzésbe folytatandó középiskolai testnevelő tanár képzésbe találkozunk egyetemi szakkal. Talán érdemes beszélni róla, hogy a történelem, azt úgy gondolom már a nézők is, hiszen ez egy több éves múltra tekint vissza, és egyetemi szinten hirdetünk több éve történelem szakot, mégpedig történelem tanári és történész bölcsész szakot. A múlt évben már hirdettük, és ebben az évben is fogjuk hirdetni az informatikus könyvtáros szakot, amiben én úgy gondolom, hogy az Eszterházy Károly Főiskola összehasonlításban a többi felsőoktatási intézménnyel is egy igen jó minőségű képzést képvisel. Ezt főleg azoknak ajánljuk, aki leginkább az alkalmazott informatikával, a médiumokkal szeretne foglalkozni, hiszen maga a szakirány is az egyik, egy egészen új még megnevezésébe is talán a magyar füleknek érdekesen hangzik, médiamatika nevezető szakirányt kínál. Nyilván olyan tudományterülettel kínálunk itt, ami a médiába egészen mélyen való foglalkozást lehetővé teszi. Az Etika, Ember és Társadalom című szakunkat szintén, vagy nevezetű szakunkat szintén második éve kínáljuk. Kiemelném, hogy rendkívül rangos tanárok tanítanak. Talán érdemes azt is megemlíteni, hogy nem első példája, hanem sokadik példája, de érdemes megemlíteni, hogy a Hittudományi Főiskola igen kvalifikált oktatói is, hogy úgy mondjam, betanítanak ebbe a szakba, tehát közösen csináljuk a Hittudományi Főiskolával, és hát még akadémikus is tanít ezen a szakon, tehát mondhatnám, nagyon jó humán erőforrás van mögötte, és hát a magyar nyelv és irodalom
egyetemi szak, amire szintén felhívná a figyelmet. Tehát így összességében azért rendkívül büszkék vagyunk, hogy két olyan disziplína, ami azért a közoktatásban is rendkívül fontos, ugye a történelem, a magyar nyelv és irodalom, az azért nálunk egyetemi szinten felvehető, azaz jelentkezhetnek rá a diákok. Mennyire lehet érzékelni a jelentkezésekből, hogy ezekkel a szakokkal mi álljuk a versenyt a rangos egyetemekkel? Tehát jelentkeznek-e hozzánk is megfelelő számban a hallgatók? Átment-e hozzájuk ez az üzenet, hogy itt is van? Én azt hiszem, hogy erre azért időre van szükség, mert nyilván, hogy a tradíciók azok eléggé meghatározóak, de hát azért mondjuk el különböző újságokba, televízióba, épp most is azért beszélünk róla, hogy igenis lássák a diákok, hogy Egernek van ilyen kínálata, és nagyon fontos, hogy mivel ez egy akkreditációs folyamaton átesett szakok, tehát minden bizonnyal megfelelő humán és szellemi erőforrás van mögötte, és infrastruktúra, és én bátran mondhatom, hogy fölvesszük a versenyt bármelyik egyetemmel. A tanári kar egyébként, hát mivel sok átoktató tanár is van, természetesen sok helyen közel azonos tanári kar tanít, akár ugye Debreceni Egyetemről, Miskolci Egyetemről, vagy esetleg az Eötvös Loránd Tudományi Egyetemről. Tehát én azt mondom, hogy bátran válasszák, sőt, hát ha azt tudom tanácsolni a diákoknak, hogy amikor nézegetik a felvételi tájékoztatót, akkor hát mivel sok helyre beadhatja a jelentkezést, érdemes azt a prioritást betartani, hogy igenis, ha ő úgy gondolja, akkor próbálkozzon meg az egyetemi szakkal, és hát ugye, ha ez nem sikerül, akkor másod-harmad helyen még beírhat esetleg főiskolai szakot is, vagy esetleg már az új BSC szakot. Én azt hiszem, hogy az képtelenség felsorolni, hogy mennyi szakot és mennyi szakpárt kínálunk itt a főiskolán. Ezt még a tájékoztatóból tudja. Még belőle még egy picit. Egy dolgot mindenképpen szeretnék elmondani, mégpedig a távoktatási tagozatot, mert tudom, hogy nagyon... Ezt akartam kérdezni, igen, hogy más oktatási formákat is kínálunk. Igen, mert a távoktatásunk, azt mondhatom, hogy Magyarországon egyedülálló szinte, hiszen diplomás képzést kínálunk, ez az informatikus könyvtáros főiskolai szak, és hozzá kell tennem, hogy egy olyan képzést, ami kimondottan virtuális térbe zajlik. Tehát, hogy nem kell a diáknak bejárnia ide az alma máterbe. Ugye sok embernek nincs lehetősége utazásra, munkahelyéről eljönni, és így tovább, de otthon, odahaza, internetről mindenféle instrukciót, tananyagot természetesen megkap. Tehát még egyszer, ez a képzés online folyik, interneten folyik, csak beiratkozni és egy eligazításra kell jönni, és fél évkor vizsgázni. És minden más egyebet egy nagyon okos, praktikus szoftver, egy úgynevezett keretrendszer végez, ami tartja a tanár és a diák között a kapcsolatot, tehát azt gondolom, hogy erre érdemes odafigyelni. És akkor még egy ilyen csemegét szeretnék fölkínálni, hogy nagyon-nagyon nézzék meg a diákok a felsőfokú szakképzéseinket. Most is több mint 800 diák tanul az Eszterházy Károly Főiskolán felsőfokú szakképzésbe. Nagyon szép a kínálatunk. Mondhatnám azt is, hogy a munkaerőpiac több olyan területét megcéloztuk, ahol én szerintem ma könnyebben el lehet helyezkedni, mint esetleg más területeken. Hogy csak egy párat említsek, az élelmiszeripari technológus, vagy a hulladékgazdálkodás területe ma rendkívül korszerű témát kínál. És a környezetvédelem, a környezet, egy elég központi témája. Így van. Vagy a médiumok területére kimondottan jól felkészült elektronikus médiumokkal foglalkozó médiatechnológus asszisztens képzést. Ugye, itt erről azt tudni kell, hogy ez egy két rövid idejű ciklus képzés, tehát ha hamar a munkaerőpiacon meg akar jelenni az illető, akkor érdemes mondjuk ilyen rövid idejű ciklust elvégezni. De ez nem zárja ki természetesen, hogy majd a lineáris képzésbe ő bekapcsolódjon, tehát akár majd a BSC alapképzésbe, és akár utána esetleg mondhatnám a csúcsig, tehát a PhD képzésig. Ezek tehát ezt a két év anyagát, ezt ő kreditbe el tudja ismertetni a BSC van, képzésbe? Gondolom, hogy a következő években ez még inkább így lesz. Jelen pillanatban a felsőfokú szakképzésekkel szembe követelmény, hogy legalább a 30%-át
be lehessen számítani az alapképzésbe, de én azt gondolom, hogy a főiskolán ezen a szakokon tanulókkal és tanárok azon igyekeznek leginkább, hogy körülbelül a felét be lehessen vinni. Tehát mondjam, a két évből egy évet be lehessen vinni az alapképzésbe. És hát a későbbiekben, a lineáris képzésben ez még inkább természetesen így lesz. Úgyhogy praktikusan mondom, hogy mivel ilyen széles a kínálatunk, a felvételi tájékoztató alapján igenis prioritásokba próbáljon a hallgató elérni a legjobb bemeneti szintet, de ne felejts el, hogy érdemes megjelölni, hogy úgy mondjam, alacsonyabb, tehát rövidebb idejű képzéseket is, mert esetleg ugye, ha nem sikerül a felsőbb szint, akkor az ott még mindig ott van az alacsonyabb szint, amiről utána későbbiekben természetesen átmehet majd felsőbb szintbe. Vagy gondolkodni azon, hogy milyen formát választok. Tehát nyilván, ha a nappali képzés nem sikerül, akkor lehet gondolkodni azon, hogy esetleg megpróbálom távoktatásba a képzést, vagy netalántán levelező képzésbe. Szóval én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon gondolkozzanak el a diákok, mert utána már, február 15-e után már nem lehet gondolkodni. Utána akkor már az érettségén kell gondolkodni, igen, a fölvételi tárgyakon. Pontosan. Bár a felszínen szaladtunk végig, igazán nem mentünk mélységekig, de azért nagyon elment az időnk, de nem lenne teljes a kép, hogyha arról nem szólnánk még egy rövid idő erejéig csak, hogy milyen szintereket tudunk mi ehhez kínálni, hiszen nem csak a választékunk gazdag, hanem ezt olyan tanulási környezetben tudjuk megjeleníteni, ami vonzó lehet a leendő főiskolásnak, igen, vagy egyetemistáknak. Mondom, ezt a beszélgetést tényleg ne zárjuk be anélkül, hiszen el kell mondani, hogy a diákok hogy választanak szakmát, azt úgy érezzük, és azt gondoljuk, hogy nem egészen úgy, ahogy a munkaerőpiac jól működjön, hanem inkább úgy választ, hogy mi a divatos szakterület, ugye, vagy esetleg a kiválasztott felsőoktatási intéz milyen komfortot kínál neki. Tehát én azt gondolom, hogy nekünk az Eszterházy Károly főiskolán igenis egy komforttal kell megjelenni a diák felé, mert ez egy vonzó tényező. Na hát ennek érdekében szeretnénk itt a jövőbe is, de úgy gondolom az elmúlt években is, ennek érdekében fejlesztettünk nagyon sok mindent, úgyhogy csak két dolgot hadd emeljek ki. Folytatjuk tovább a nyitott tanulási tereket. Itt ebben a gyönyörű líceum épületében, az első emeleten nagyon-nagyon remélem, hogy egy humán erőforrás pályázatunk, ami a felsőoktatás szerkezetének átalakítására íródott ki, és remélem, hogy a napokban bejelentést nyer az eredmény is, és abban én úgy gondolom, hogy van esélyünk arra, hogy közel 1,5 milliárd forintos beruházással itt a líceum épületét teljes egészében forrásközponttá tegyük, méltóan ehhez az épülethez. És egy másik nagyon érdekes kezdeményezés, amiről manapság sokat lehet hallani, az úgynevezett PPP-s programoktól, ezről az úgynevezett 3P betűről, ugye, ahol a privát szféra és a közszféra összefogásával egy gyönyörű beruházás jöhetne létre. Hát egy ilyen elképzelést leadtunk, azaz hát elkészítettünk, közel 1 milliárd forintos ez az elképzelés, és a komfortosabbá, hogy úgy mondjam, a kampuszunkat szeretnénk tenni, a fent a Leányka úti területünket, ahol ebbe a tervben nagyon-nagyon sok minden épülne, parkolótól oktatási helységig, de nagyon fontosnak tartjuk a hallgatók elhelyezését, kollégiumi elhelyezését. Tehát ebbe a tervben benne van több ilyen stúdió jellegű, nagyon magas színvonalú kollégiumi lehetőség, hiszen azt gondoljuk, hogy bizonyos hallgatók ma már igénylik a magasabb színvonalú ellátást ezen a területen, és hát ne hagyjuk ki a sportolási lehetőséget, tehát sportpályákat fogunk építeni, újabb sportcsarnok rekonstrukció következne be ebbe a programba, és hát a szabadidő mellett nyilván szórakozási lehetőségeit is a hallgatóknak szeretnénk itt növelni. Úgyhogy véleményem szerint talán, ha jósolni szeretnék, akkor lehet, hogy pár héten belül, lehet, hogy ebbe a műsorba is, talán egy direkt bejelentést is tudunk majd tenni
ebben a két témában. Legyünk optimisták, mert amit idáig elmondott, az is arról győzött meg, hogy ha mindez így van, és mindez igaz, már pedig miért ne lenne igaz, akkor jövőre ugyancsak hasonló hallgató létszámról tudunk beszélgetni, mint ahogy az idén tettük azt, az pedig a főiskola rangját emeli és jelzi. Köszönöm szépen, hogy befáradt a stúdióba, és számot adhattunk erről a hírcsokorról, és hát most akkor nézzük meg együtt a nézőkkel, hogy a Hírlánc esti kiadásából mit ajánlunk önöknek majd.